a világ valahogy legjobb operáját előadjuk. És ebben szeretnénk csatlakozni a Wagner-Verdi bicentenáriumhoz, hiszen ebből az operában lehet igazán ünnepelni ezt a kettőségi fordulót. De ennek persze van még értelme is, mert hogy az a zenei megosztottság, ami jellemezte a 19. századot, és egy komoly esztétikai háborút vívott az olasz és a német zene, az Mozartban tökéletes harmóniában együtt van az a kétféle zenei világ, főleg Mozart operáiban, és főleg abban a három operában, amit ők Lorenzo de Ponte-val közösen alkottak. Ugye a művészetben és a zenében is, de az élet minden területén fontos, hogy az ember megfelelő párt találjon. Ugye a könnyű zenében ilyen nagy páros volt mondjuk a John Lennon és a Paul McCartney, a Tim Rice és az Andrew Lloyd Webber a musical színpadán, vagy ugye náluk a Szörényi és a Brody. Az operában ez a páros, jó persze igaz, hogy a Strauss és a Hofmeister sem volt egy rossz páros, meg a Borsa és a Verdi sem, de az igazi nagy páros a Mozart és a Lorenzo de Ponte, mert hogy az a három opera, amit ők közösen összehoztak, a Figaro házassága, a Così fan tutte és a Don Giovanni, azt gondoljuk mi, akiket ezt megvalósítjuk, meg sokan még, hogy a valahogy legjobb opera, amit elkövettek a műfajban. Most megkérdezném önöket, akik ugye rendszeres opera kedvelők és opera látogatók, hogy melyik az opera operája, akkor ők azt válaszolnak erre, hogy a Don Giovanni, és ez majdnem igaz is, tehát akik a műfajt jól ismerik, ezt mondják, de akik még jobban azok tudják azt, hogy az opera operája a Figaro házassága. És ennek és hogy ezt miért gondoljuk? Azért, mert ebben az operában nincsenek benne mitikus hősök, félistenek. Ez az opera rólunk szól, önökről. Megint rólunk, csak úgy hívják önök, a gróf, a grófnő, a kertész, az inas. Ez az opera ez azokról a mindennapi játmáinkról szól, amit az élet minden területén, a munkahelyünkön, a családunkban, ha autóbevünk játszunk, hogy az egyik körben valaki fönn van és a másik lent, az egyik dominál, a másik egy kicsit kiszolgáltatott, és ez mint a mérleg, mint a másodperceként változnak ezek a szerepek. Ez az opera, ez ezekről az emberi játmákról szól. Nincs olyan emberi viszony, ami ebben az operában ne lenne benne. És ezért azt gondoltuk, hogy ez érdemes megmutatni egy olyan féle közönségnek, akitől a műfaj még idegen, ez egy jó eszköz arra, hogy azokat a játékunk azon a sztereotípiákon, hogy pont én mondom az olyan hiteltelen, hogy kövér emberek állnak a színpadon, és korlátik egymás fülébe orzikoznak, az egyik a végén meghal, akkor a másik még jobban kiabál bánatában, aztán ő is öngyilkos lesz, ott volt egy üres színpad, ezért volt ez a több órás hatakolás. Az opera az ennél sokkal több is lehet, az opera egy igazi zenei színház, és ezt a Figaroval szeretnénk megmutatni. A Figaro házassága szereplői, közül nagyon sokan vannak, akik az opera vezető énekesei, köztük mondjuk Fodor Beatrix, ő lesz a grófné, aki nem egy grófné, aki egy... Ugye ez egy fontos helyzet a Figaro házasságában, hogy ugye az alapkonfliktus, ami nem más, mint hogy valaki, a gróf, aki nem az emberi paritásai miatt, hanem születési előjogánál fogva van a többiek között. Ugye ezt manapságban most arról lamentálnak, hogy az első éjszaka joga miért igazságtalan volt, nem érinteni meg annyira a közönséget, így átteszünk ezt a mai viszonyaink közé, és nálunk a gróf az egy mai politikus lesz. Akinek van egy személyi titkára, akinek van egy felesége, akitől egy kicsit már elhidegült, ez a házasság már nem nagyon működik. A grófnő egy kicsit bulémiás, ő csokit teszik folyton, akkor van neki a Susanna, ő nem a szobalány, hanem az ő személyi edzője, egy aerobik tanárnő, akik masszőr is különben, tehát a mai világban veszünk át, és a dolog nem csorbul, mert azok az alapkonfliktusok, hogy mit csináljunk egy házassággal, ha már nem működik, hogy mi lesz akkor, ha férfiakra rászól a kapuzárási pánik, hogy mit tegyünk a főnökünkkel, hogyha el akarja venni a szerelmünket, stb. Stb. És az, hogy a végén, a darab végén, amikor a férfiak
mindennapos játszmái mennek, és egyik nagyobb utasság, mint a másik, akkor a nők a végén megoldják az életet, ők mindent helyrehoznak, ahogy az élet, az történik az életben, ez történik ugye a darab végén is, és hogy miért ezt választottuk mi, arra a legjobb mondat az az, amit a Vigas Forman Amadeus filmben Salieri mond, biztos emlékeznek rá, amikor ugye nézi a Figaro házasság bemutatóját, és ugye ott már ásítozik második József, túl hosszú neki a darab, de Salieri azt mondja, hogy a darab végén, amikor minden kiderül az összes átköltözésre, fényderül, és a grófnő, aki a szobalánya ruhájában végre egy szerelmes légyottól töltetett a férjével, és egy pillanatra mindenki mindenkinek megbocsát, és lehet, hogy holnap a hazugság, a becsapás, az egymás természetesen folytatódni fog, de erre az egy pillanatra minden a helyére kerül, és akkor egy olyan zenét így mondták a grófnőnek, amire azt mondja Salieri filmben, és akkor megszólalt az Isten. És ez tényleg olyan, hogy azt gondolom, hogy ebben az operával szeretnénk mi megmutatni, hogy mi az, amikor megszólal az Isten.